Számos turisztikai beruházás vár Kálusemjére a közeljövőben. A görög katolikus templom külső felújítása, a római katolikus parókia energetikai beruházása, valamint a kálai kúria látogató baráttá alakítása is a terve között szerepel. Utóbbi épület több mint 1 milliárd forintból újult meg az elmúlt évek alatt. 15 pályázat jóvoltából 2,6 milliárd forint érkezett a településre. A kállai kúria 1,3 milliárdos beruházása a település történetének egyik legnagyobb beruházása volt. Régi adósságát törlesztette ezáltal a nemzedékünk. A szennyvíztelep bővítése 350 millió forintból valósul meg, és nagy előrelépést jelent az, hogy a település elnyerte a TOP kerékpárút program jóvoltából a kerékpárút építését. A település főutcáján 355 millió forintból épül kerékpárút, amely jelentős mértékben segíti majd a biztonságos közlekedést. Nemrégiben a település iskolájában működő konyha is felújult. Kicserélték a nyílászárókat, megújult az épület külső homlokzata, illetve modern, 21. századi technikai berendezéseket kapott a konyha kiszolgáló, előkészítő és főzőterülete. Ez a konyha látja el az általános iskola, az óvoda és az idősek étkeztetési feladatait, így naponta több mint 500 adag ételt főznek. A következő időszakban a külterületi utak is megújulnak a településen, és a közvilágítást is korszerűsítik. Be fogjuk kapcsolni Kálusemjén belterület, illetőleg Péterhalom település részünk közötti szakaszt is a közvilágításba. Emellett terveink között szerepel az, hogy a kamerarendszerünket azt fejlesztjük. Az elmúlt időszakban azt tapasztaltuk, hogy ez a kamerarendszer milyen jótékony a település biztonsága vonatkozásában, ezt szeretnénk tovább folytatni. Emellett a település központjában egy Európai Uniós szabványoknak teljes mértékben megfelelő játszóteret szeretnénk kialakítani. Több humán erőforrás fejlesztési program is indult az elmúlt időszakban Kálusemjénben. Ilyen például a nők esélyegyenlőségének javítására indult, vagy a tanulók lemorzsolódásának csökkentését segítő projektek.